Az idén jubileumot ünneplő találkozón hálát adunk az elmúlt fél évszázad minden kegyelméért, és reménnyel nézve a jövőbe kérjük az Úr további áldásait itt Nagymaroson. Most a főelőadással folytatjuk, fogadjátok sok-sok szeretettel és nyitott szívvel Gáspár István és Orosz István atyákat. Sziasztok! Isten hozott benneteket. Isten atyával nem tudtuk eldönteni, hogy melyikünk kezdje a főelőadást. Ugye 2 részre bontottak bennünket, úgyhogy kitaláltuk azt, hogy legkőpapírollozzuk. Megnyerte. Köszönöm szépen! Mielőtt belekezdenék, lenne néhány közérdekű kérdésem, közleményem, hogy vannak köztetek olyanok, lányok között, akiket Eszternek hívnak. Eszter. Eszter. Jó, nagyon jó. Na, mert van nekünk egy Balázs srác, jött velünk. Itt van elő Balázs. Tehát ő olyan barátnőt keres, akit Eszternek hívnak. Jó? Tehát ez... Azért is érdekes ez, mert ha ünnepről beszélünk, gyakorlatilag ez azt is jelenti, hogy érdemes végig gondolni, nem biztos, hogy végig tudjuk, hogy mennyi őszinte keresztény kapcsolat született itt, házasság, hogy mi minden indult el innen. Még egy mondat van a bevezetésemben, az, hogy ezelőtt 2 héttel beszéltem a kollégámmal, Miskolcon élünk és dolgozunk, és mondtam neki, hogy szeretnék eljönni majd Nagymarosra, és kitágult szemekkel mondta, hogy az ifjúsági találkozóra. Már hogy én. Ez még hagyján. Bejött egy tanár úr, és meghallotta ezt, hogy ifjúsági találkozó, azt mondja, előadónak? Én sem nagyon értem. Kiderült, hogy mi Gáspár István atyával 115 évesek vagyunk együtt. Lehet, hogy ezt éroztátok, mert legalább 115 évesek legyünk együtt. De azt gondolom, hogy ti fiatalok vagytok, már többségetek, azért vannak köztetek is idősebbek, mi pedig tapasztaltunk dolgokat. És ebből próbálunk nektek valamit átadni. Ünnepről kell beszélni. Ünnep nekem egy picit azt jelenti, hogy az ember keresi a boldogságot. Azért keresi a boldogságot, mert erre lett teremtve. És az ünnepben valamit meg tud ebből tapasztalni. Én nem akarok másról beszélni, mint a keresztény ünnepről. Mindemellett azonban kell egy kis kitenkítést tennünk arra, hogy hogyan ünnepel a világ, és a világ ünneplése hogy befolyásol bennünket. Mert van valaki, akinek, hát csak ki kell mondani a nevét. Bár azt mondják, hogy ne fesd a falra, mert megjelenik. Tehát aki arra akar bennünket rávenni, hogy Isten nélkül ünnepeljük a világot. Hogy azt, ami kézzelfogható, ami mulandó, ami látszat, hogy azt ünnepeljük úgy, mintha az lenne a legfontosabb az életünkben. Igen, róla beszélek. Még akkor is kell róla beszélni, hogyha a 21. században maradinak tűnik az, aki azt mondja, hogy fontos tudatosítanunk azt, hogy a sátán nem szűnt meg működni a 21. században. És hogyha megnézzük az ünnepeinket, akkor bizony azt láthatjuk, hogy van egyfajta törekvés azokban a fiatalokban, akik nem találkoztak Istennel, hogy megváltoztassák a világot. Hogy jobb legyen a világ. Még talán fogékonyak arra is, hogy van valami természet fölötti, valami transzcendens, valami misztikus.
De mindez nagyon könnyen elcsúszik a Szent Háromságos egy Isten nélkül, aki nekünk valami teljesen mást, valami sokkal többet szeretne adni ennél. Mert a világnak az ünneplése az pillanatnyi örömöt keres. Nagyon sokszor az extázist. Extázist a szexualitásban, extázist az élvezetekben, narkóban, alkoholban. El tudom képzelni, hogy vannak köztetek, akik ezzel már találkoztak ennek a csábításával. Még azt is merem mondani, hogy most nem érek rá. Kész lett a biciklim a szervizbe. Még azt is merem mondani, hogy lehet abból is tanulni. Tehát Isten szeretőknek minden javukra válik. Tehát ha belecsúsztam valamibe, kipróbáltam azt, és rádöbbentem, hogy utána nincs semmi. Utána nem boldogság van, utána kiábrándultság van, utána kiózanodás, utána fájó fej van, utána halál van, pusztulás van. És ezzel szemben emellett az Istennel való ünneplés azt kínálja nekünk, hogy valami teljesen új dimenzió kerüljön be az életünkbe. Hogyha az egyházban való ünnepről beszélünk, és hál' Istennek, hogy keresztény embereknek beszélek. Nem kell tiszteletköröket futni, hogy tudjátok a kereszténység, tudjátok a húsvét, tudjátok az eukarisztia, tudjátok a szentáldozás, hanem ez mind-mind az életünknek a valósága. Minden az ünnepünkhez tartozik. Egy picit muszáj vagyok párhuzamot vonni az Istennel való kapcsolat és az ünneplésünk és a szerelem között. Vagy házasság között. Mert nagyon sokszor úgy vagyunk az ünnepléssel, akár a Szent Liturgián való részvétellel, Szent Misén való részvétellel, akár a szentáldozással, a szentgyónással, hogy meg kell tenni. A parancs mit mond? Hogy vasárnap ünnepnap látogassál, hallgassál Szent Misét. Legalább húsvét időszakban meggyónjál, megáldozzál. És megcsináltam, letudtam. És most 18 év alattiak fogják be a fülüket. Egy kollégával beszélgetve, este megyek haza, és teljesítem a házastársi kötelességemet. Megette a fene. Azt a házasságot is, azt a kötelességet is. Mikor 10 évvel az udvarlás időszakban majd megbolondult azért, hogy legalább lássa, hogy legalább a közelében legyen, most pedig kötelesség lett belőle. És hogy vagyok én az eukarisztiával? Hogy vagyok én a Szent Misével? Hogy kötelesség? Hogy le kell tudni, hogy kipipáljam, hogy jaj, nehogy halálos bűnt kövessek el? Vagy vannál sokkal több, én azt gondolom, ennél sokkal több. Mikor ünneplünk világi értelemben, akkor a kikapcsolódást keressük. Szeretnénk kikapcsolódni. Én azt gondolom, hogy a keresztény ünnep, az egyházban való ünnep, az bekapcsolni akar. Egyrészt kikapcsolni a világ dolgaiból. Mi az Aranyszár Szent János liturgiában azt mondjuk, hogy tegyünk félre minden földi gondot. Ezt mindannyian értjük, katolikusok. Hogyha én Istennel vagyok, akkor nem mással vagyok. Ha én Szent Misén vagyok, akkor nem mással törődünk, akkor a világnak a dolgait azt valahol kint kell hagyni. De ez még kevés. Ettől még csak üres leszek, ettől még csak valamit eltávolítottam magamtól. De miért távolítottam el? Azért, hogy bekapcsolódjak. De mibe kapcsolódjak be? Azt mondjuk, hogy kegyelem. Hogy megérintsen a kegyelem. Tehát mi a kegyelem? Nem jó a kérdés. Ki a kegyelem? Sokszor úgy szoktuk értelmezni a kegyelmet, hogy a kegyelem az valami. Isten adja nekünk a kegyelmet. Én azt gondolom, hogy ennél sokkal bölcsebb az Isten, mint hogy valamit adjon nekünk. Sokkal jobban szeret bennünket. Ezért nem valamit ad nekünk, hanem önmagát adja nekünk.
amikor én bekapcsolódok az ünnepbe, az egyháznak az ünneplésébe, akkor erről szól az életem, hogy én Istennel vagyok. Tessék belegondolni, mi az eukarisztia? Mi a szentáldozás? Már megmondta, most nem tudom, hogy Shrek vagy Fiona, hogy az vagy, amit megeszel. Ha én Jézus Krisztust megeszem, akkor én Jézus Krisztus vagyok. Akkor én egy lettem vele. Akkor elkezdődik számomra az Isten országa. Akkor nincs evilági probléma, akkor nincs kínlódás, nincs kudarc, nincs betegség, nincs halál. Mert Krisztus van, és Krisztusban az örök élet van. És értitek? Hogy ezt jelenti az ünnep. Hogy számomra akkor és ott, amikor ünneplek, elkezdődik az Isten országa. Az örök élet. Azt mondja Krisztus, az Isten országa köztetek van. Azt mondja Szent Pál, benne élünk, mozgunk és vagyunk. És amikor ünneplek, akkor ezt tudatosítom, hogy ember, hát így élj, így élj. Ez az élet, ez az igazi élet. Ez vagy te. És néhány csúnya dolgot kell mondanom. Az egyik az, hogy anamnézis. Orvosok vannak köztünk, igaz? Akkor felejtsék el, amit tanultak az anamnézisről. Mert az anamnézis az a keresztény értelemben, a liturgiában, az ünneplésben, az azt jelenti, nem azt jelenti, hogy én valamire visszaemlékezek. Nem azt jelenti, hogy amikor én liturgiát ünneplek, vagy eukarisztiát veszek magamhoz, akkor én megemlékezem Jézus Krisztusnak az áldozatáról. Megemlékezem az utolsó vacsorára. Nem. Az azt jelenti, hogy itt van. Nekem jelen van. Az az enyém. Az az eukarisztia, amit magamhoz veszek, az maga Jézus Krisztus. Az a Jézus Krisztus az utolsó vacsorán magát adta. Magát adja nekem. Anamnézis. A másik, csúnya szó, vissza fogom kérdezni, magamtól legalább, nekem fel van írva. A metexis. Metexis. Hogy amikor történik az ünnep, akkor az nem rajtam kívül történik. Az úgy történik, hogy én abból részesülök. Persze az, hogy hogyan részesülök, az tőlem függ. Mert történik liturgia, és statisztikákat tudunk, hogy mennyien járnak rendszeresen templomba, 10% alatt van Magyarországon, hogy abból menjenek szentségéletek, mennyien veszik komolyan. Tehát az én döntésem, hogy az, amit Jézus Krisztus megtesz értem, hogy ez mennyire lesz az én életem része. De ebből az is következik, hogy az én életem, amit most élek, az mennyire már az örök ünnepnek, az Isten országának az elővételezése. És van még egy csúnya szavam. Az, hogy na, tessék, Ádám már megunta, elege van belőlem. Értem, megértelek. Itt van a kezemben az óra, rá is néztem. Az, amit itt látok, az egy kronométer, időmérő. Az, hogy néztük, hogy jaj, 10 óra már barna nadrág, már minden problémánk van, már a gyomrom, már idő van. Megnéztem, jaj, mindjárt vége, hál' Istennek. De hogy ez az idő. Jön a vonat, megy a vonat. De van egy másfajta idő is a Szent Írásban. A káirosz. Az ünnep, az a káirosznak az ideje. Nem jól mondtam. Az ünnep, az maga a káirosz. Az, amikor az Isten lehajol az emberhez, és amikor az ember ezt a lehajlást megfogadja. Amikor Isten és az ember összeölelkezik.
hogy legyen fogalmunk arról, hogy mi az a káirosz. Fiatalabbaknak az, hogy egy jó beszélgetés. Biztos voltatok már úgy, hogy beszélgetsz valakivel, és elrepült az idő. Focizni szoktatok? Vannak itt normális emberek? Hogy mikor focizol, és jó a csapat, és megy, és akkor fél óra, és elrepült az idő. Egy jó játék. Miért mondja? Jézus Krisztus semmit nem mond hiába. Azt mondja, hogy az ilyenek, az Isten országok tudnak játszani a játékban. Amikor belefeledkezel, az emlékeztet a káiroszra. Amikor egy jó olvasmány van, tudod, Gorió apó. És akkor az Isten országa lehet a számomra. Kicsiknek vége, idősebbek házasok. A szerelem, a házas élet. Azt gondolom, hogy valahol nagyon közel van az Isten országához. A házastársi egyesülés az valamit elővétel az Isten országából. És mit akarok mondani, kinyögni, hogy akkor milyen lehet az Isten országa? Mert amikor mi itt ünneplünk, amikor valamit megtapasztalunk, amikor van egy kis metexis az életünkben, amikor az anamnézissel ott vagyunk az utolsó vacsorán, amikor húsvétkor megéljük azt, hogy Krisztus feltámadt és legyőzte a halált. Emberek, értitek? Legyőzte a halált. Legyőzte a halált. Persze ez nekem egyre többet jelent, mert közelebb vagyok hozzá, mint ti. De hogy egyre többet jelent. Nincs halál. És az, amit mi itt megélünk, metexisben, anamnézisben, szerelemben, játékban, örömben, ünneplésben, az csak az előíze a végsőnek, az örök életnek, az Isten országának, a vég nélküli ünneplésnek. Hát én azt gondolom, hogy azért vagyunk itt, hogy ennek mindannyian a részesei legyünk. Köszönöm szépen. Tudtam, hogy nehéz helyzetbe fog hozni. És ezek után mit mondjak? Jubileumot jöttünk ünnepelni. Erre mondhatjátok, akik először vagytok itt, hogy na és. Ki az, aki először van itt? Tegye fel a kezét. Hát akkor mondhatjátok, hogy na és. Tehát ünnepeljenek azok, akik 50 éve itt vannak. Akik kezdték, mi közöm nekem ehhez. Most vagyok itt először. Lehet, hogy először vagy itt, de belecsöppentél egy születésnapba. Ugye Nagymaros 50 éve a mennyországnak az előíze. Isten műve. Nem emberi sikertörténet ez az 50 év, hanem Isten műve. És ez a kert, én így fogalmaztam mindig magamnak, 97 óta vagyok benne a találkozók szervezésébe, 23 évig voltam ebbe a csapatba, hogy ez a kert nekem mindig egy kicsit a vértanúk vére által öntözött kert. Ide csöppentél be. Annak idején a pártállami időben nem volt egyszerű a találkozókat ide szervezni, rendőrök fényképeztek, papokat, akik idehoztak fiatalokat, utána elhelyezték, volt, akit nem vettek fel egyetemre, mert itt volt a szervezők között. Úgyhogy ez a kert, ahol ülsz, ez vértanúk, vértelen vére áztatta ezt a kertet. És ma visszatekintünk erre az 50 évre, és ugyanakkor előre. Hogy egy házaspár egyes jubileumán visszatekint a házasságára, és utána megszorítják egymás kezét, hogy ugye folytatjuk, ugye megyünk tovább. Egy kicsit így vagyunk mi is. Visszatekintünk, hálát adunk, megszorítjuk egymás kezét, és azt mondjuk, hogy ugye folytatjuk, ugye megyünk tovább. Kicsit ez az ünnep, ez a jubileum olyan, mint a 7. nap. Mennyi Atya megteremti a világot,
és 7. napon megpihen, visszatekint. Egy kicsit ez a visszatekintésnek a boldogsága, ez a mai nap, aminek lehet, hogy először vagy itt részese vagy, és lehet, hogy olyan vagy, aki minden találkozón itt voltál az 50 év alatt. Szükségünk van, úgy gondolom, ezekre az ünnepekre, megállásokra, hogy Isten Atya mondta, extázisra, hiszen az extázis azt is jelenti, hogy kilépsz önmagadból. Kilépsz a hétköznapokból, és kilépsz Isten felé. Elindulsz felé. Én nagyon kívánom, hogy ez a mai nap egy lépés legyen az utadon, a saját belső spirituális utadon. Egy lépés legyen Isten felé. Belecsöppentél egy családba, ahol rád is szükség van. Ahol a másikat a melletted ülőben felismerheted a testvéredet. Hiszen egy család vagyunk. Krisztusban egy család vagyunk. Egyesíti a szívünket, egyszerre dobban a szívünk. A keresztény embernek a vérében van a hála. Hogy mindenért hálás vagyok. Mindent megkaptál az életedbe ahhoz, hogy boldog legyél. Ahhoz, hogy üdvösségre jussál. Mindent megkaptál. Persze mi nagyon sokszor azt nézzük, hogy mi az, ami még hiányzik az életemből. De ha megnézed, igazából mindent megkaptál. Hálát adhatsz mindenért. Jött egyszer valaki hozzám, és mondja, hogy hát egy halom sikertelenség az élete, nincsenek barátai, senki se szereti őt, semmi se sikerül az életébe. És mondtam, jó, akkor 2 hét múlva gyere vissza, és a 2 hét alatt minden este élt össze, hogy aznap milyen jó dolog történt veled, milyen csoda volt az életedben. És akkor visszajön 2 hét múlva, ki van virulva, az első héten semmit nem tudtam írni alapra. Aztán úgy elkezdtem írogatni 1-2 dolgot, hogy most az utóbbi napokban oldalakat írok. Tele van az életem csodával. Szóval visszanézel az életedre, akár a mai délelőttre, például az, hogy nem esik az eső, szerintem maga a csoda, tehát tele van az életed csodával. De az a baj, hogy minden természetesnek veszünk, mert ez jár nekem, ugye? L'Oréal, mert megérdemlem. Tehát nem jár. Tehát mindent ajándéba kapsz. Mindent ajándéba kapunk. Éppen ezért azt kérném, hogy most egy perc csöndet tartunk, tekints vissza akár a délelőttödre, akár az elmúlt hétre, vagy hónapra, vagy évre, hogy az Úr volt az, aki ott állt a hátam mögött, ahogy József Attila mondja, és én észre se vettem, és megkerültem érte a világot. Nézz vissza, hogy ezzel az elmúlt délelőttön, tegnap, héten, hónapban, évben, hol tetten érhető az Isten az életedbe. Hogy ott volt, csak ott állt a hátam mögött, és én észre se vettem. Szóval az Úr volt az, aki. Csak egy pici csend. Megvan. Az Úr volt az, aki ott állt a hátam mögött, és észre se vettem. 12-eseket tanítok a gimnáziumunkba, vannak itt most a gimnáziumból, nem 12-esek, de többiek. A napokban egy tesztet csináltattam velük, volt ilyen kérdés, hogy tudod-e, hogy az Isten végtelenül szeret téged? És akkor több választ lehetett bekarikázni, és volt egy ilyen válasz, hogy amit többen bekarikáztak, hogy most hallom először. Hát mondom, nagyon jó, akkor most már másodszor hallod, az Isten végtelenül szeret téged. Mikor egyszer voltam egy fiúk számára szervezett lelki gyakorlaton, Kecskeméten volt annak idején, és ott hallottam én is, gimnazistaként először, hogy az Isten végtelenül szeret engem. És annyira hihetetlen volt, és annyira megihletett, hogy pattanásos voltam, elálltak a füleim, nem ment a matek, pont engem. Engem szeret az Isten, Uram, milyen ízlésed van? Hát jó, hát akkor legyen. Tehát az Isten végtelenül szeret téged. A másik, ami kérdés volt, hogy tudod-e, hogy Isten tud csodát tenni az életedbe? És akkor volt több válasz, és többen azt karikázták be, hogy talán.
Tele van az életed csodával. Most az előbb visszanéztél, hogy az Úr volt az, aki ott, ma délelőtt, tegnap, a héten, múlt hónapban, ebbe az évbe, a csodát tett az életembe. Értitek? Csak utána kell járni. És tele van az életed hálával. Túlcsordul a szívedbe ez a hála. A harmadik, volt több kérdés, volt még egy ilyen, hogy tudod-e, hogy elhiszed-e, hogy Istennek terve van az életeddel? És akkor volt ilyen válasz, hogy bizonytalan vagyok benne. Érted, ha az Isten végtelenül szeret téged, ha csodát tesz az életedbe, hát nem egyértelmű, hogy terve van az életeddel, hogy nem véletlenül vagy, hanem egy szent küldetést kaptál. Amíg valaki nem tudja, mi az életében az ő szent küldetése, akkor itt ez a mai nap. Töpreng rajta. Kérdezd meg az Urat, Uram, mi az, amit rám bíztál? Ugye egyikünk életesen véletlen. Tehát valamit, Jóisten valamian megteremtett, és rád bízott egy szent küldetést, ami csak a tiéd. Abban legyél hűséges. 50 éves ez a találkozó, jubileumi évet ünneplünk. Ez a Jóbel, ugye a zsidóknál 50 évente volt ez a Jóbel év, amikor parlagon hagyták a földet, felszabadították a rabszolgákat, elengedték a kölcsönöket, és egy kicsit ez a mai nap számodra is lehet egy ilyen Jóbel év, egy ilyen Jóbel nap, amikor elengeded mindazt, ami rád telepszik, hogy nem akarsz rabszolga lenni, hogy engeded, hogy az Isten felszabadítson téged. Engeded, hogy egy új élettel ajándékozzon meg. Akár egy alapos szentgyónásra. Mindenkit bátorítok rá, hogy egy alapos szentgyónást érdemes a mai nap végezni. Hogy legyen ez a mai nap a felszabadulásod napja. Vagy egy gyógyulásod napja. Hogy más emberként térhess haza, mint hogy idejöttél. És ugyanakkor az új szövetségben, tehát Krisztus hozta el nekünk ezt a szabadulást. Benne érkezett el hozzánk az Úr kedves esztendeje. Szent Pál egyenesen így mondja, hogy az ellenünk szóló adós levelet széttépte, ő így mondja, a keresztre szegezte. Érted, hogy van egy adósságod, és Krisztus azt mondja, hogy figyelj, én ezt kifizetem. Kifizetem helyetted. Ha kell, meghalok helyetted. Érted, hogy mennyire szeretlek? Mindent megkaptál tehát. Mindent, amire szükséged van az élethez, a boldogsághoz, az üdvösséghez. Úgy mondtam, nagyon sokszor azt nézzük, hogy mi az, ami hiányzik. Mi az, amit nem adott meg nekem az Isten. Végső soron nézd meg a panaszkodásaid mögött, őt hibáztatod. Hogy Uram, ne haragudj, de nekem ez még járna. Ezt nem adtad meg nekem. Tehát panaszkodásaim mögött nagyon sokszor ez van. Sérültekkel, értelmű fogyatékosokkal foglalkoztam több mint 10 éven keresztül, és én ott tanultam meg tőlük, hogy annak örüljek, amin van. Volt egy 5 éves kisfiú, és lebénult, nem tudott mozogni. Az anyja ott ült az ágya szélén, mindig is próbálta visszatartani a könnyeit a gyerek előtt, és egyszer nem bírta. Elsírta magát. És a gyerek azt mondta, hogy anya, ne sírj. A szívem az még épp. A szívem az még tud téged szeretni. De érted? Nem azt nézte, hogy mi az, ami nincs neki. Nem tud menni a többiekkel, nem játszik. Nem tud elmenni wellness hotelba, nem tudják elvinni étterembe. Nem járhat majd iskolába, nem focizik. Annak örült, amilyen még van. Szóval mindent megkaptál. Egy történettel szeretném befejezni. Biztos, hogy többen talán látták is a Szelli című filmet. A Hudson folyóra letette a repülőgép parancsnok a gépet felszállás közben. Madarak kerültek a repülőgép turbinájára, és hát sokáig vitorlázott már régen a kapitány, és így a leállt hajtóművekkel le tudta tenni a Hudson folyóra a gépet. Na, jó film, ajánlom mindenkinek, aki nem látta, Szelli ez a filmnek a címe. És egy fiatal ember rajta volt ezen a gépen, és miután túlélték, mindenki túlélte, tehát semmi horror, mindenki túlélte a balesetet, elkezdett előadásokat tartani ott a környéken. És mondja, hogy szeretném önöknek elmondani, mi történt velem abban a 26 másodpercben, amíg a kapitány bemondta, hogy mi történt, és készüljünk fel a becsapódásra, és amíg letette a gépet. 26 másodperc volt.
Szóval 3 dolgot szeretnék elmondani önöknek. Az első, hogy lepergett előttem az életem. Láttam az életemet, és arra jöttem rá, hogy eddig olyan dolgokért éltem, ami igazából nem számít. A második dolog, amit elhatároztam, hogy ha jön hozzám egy barátom, és lesz otthon egy üveg vörösbor, akkor föl fogom neki bontani. Nem tartalékolom, nem teszem el, kibontom neki. A harmadik pedig, hogy elhatároztam, nem fog többet veszekedni a feleségemmel. Szóval 2 év telt el, és hát valóban ez sikerült, azt mondja, tényleg nem veszekedtem az asszonnyal. Nem, mintha nem lett volna okom rá, hogy veszekedjek vele, de valahányszor elkezdtem volna vele veszekedni, mindig eszembe jutott, hogy fontosabb vagy nekem, mint az én igazam. Amikor hallottam ezt a történetet, akkor mondom, hát hülye nem vagyok. Nekem nem kell felülnem egy zuhanógépre ahhoz, hogy végig tudjam gondolni az életem. Megy az annélkül is. És úgy leültem, végig gondoltam az életem, és mondom, az tök jó. Tehát én nem mondhatom el azt, hogy olyan dolgokért éltem, ami nem számít, mert igenis olyan dolgokért éltem, ami számít, viszont találtam egy csomó olyan dolgot az életemben, amin csüngött az életem, de igazából nem számít. Úgyhogy most ez a feladat, fel szeretnélek ültetni benneteket itt most egy zuhanó repülőre. Jó? Megvan? Aki már ült repülőre, el tudja képzelni, zuhanó repülő. Most mondja be a kapitány, hogy mindenki készüljön fel becsapódásra. Ugye van, aki holnap fog repülni. Szóval, akkor egy picit huny be a szemed. Ott ülsz, most mondták be, mindjárt becsapódunk. Pörgesd végig az életed. Mi az, amiért éltél? Mi az, ami mozgat? Mi az, ami értelmet ad az életednek? Volt-e értelme az eddigi éveknek? Lehet, hogy 18, 20, 50. Lajos atyának a legnehezebb, 97. Volt-e értelme az életemnek? És úgy gondolom, hogy hozzám hasonlóan azt fogod mondani, igen, volt. Olyan dolgokért éltem, aminek van értelme. De kérheted az Urat, hogy Uram, mutasd meg, hogy van olyan dolog, amin csüggött eddig az életem, de igazából nem számít. Egy betegágyon átrendeződnek az ember életében a prioritások. Egy zuhanó repülőn minden más, amin eddig csüngött az életem. Meg vagyunk. Akkor most az a feladat, van 2 perced, hogy fordulj a melletted ülőhöz, és mondd el neki, ugye 2 feladatot kaptatok, egyik, hogy az Úr volt az, aki talált erre valamit. Tetten érted-e Istent, hogy ott volt az elmúlt napokban, vagy hetekben, hónapokban az életedben, hogy ő volt, ott állt a hátam mögött, vagy pedig most, hogy talált-e valamit, hogy csüngött eddig az életem ezen, de igazából nem számít. Jó? Kettesével beszéljetek, 1-1 percetek van egymásra. Hajrá! Folytathatjátok nyugodtan majd a beszélgetést, akár az ebédszünetbe, vagy itt még a találkozó folyamán még lesz rá lehetőség. A 12. eseimnek azt szoktam mondani, hogy mindenkinek a szemét szeretném látni, hogy rám figyel. Úgyhogy most nektek mondom, mindenkinek a szemét szeretném látni, hogy rám figyel. Jubileum, 50 év, akik szaladtak itt 50 éven keresztül, hordozták a találkozókat kezükbe egy stafétabottal, szeretnék ezt a stafétabotot jelképesen a ti kezetekben nyomni. Nem azért feltétlenül, hogy minden találkozót ti szervezzetek, bár nyilván van rá lehetőség, mindenkinek áll a zászló, meghívó a keringőre, ez egyben most a részemről, de úgy a kezedben nyomni a stafétát, hogy ott, ahol élsz. Tedd azt, amit ők eddig tettek. Hogy éld és hirdesd az evangéliumot. Vidd Krisztust innen magaddal erről a mai napról. Talán teszel majd újabb lépést felé. Valahol vár rád.
hogy megtedd ezt a lépést. Lehet, hogy régóta halogatod, vagy elbújtál a kertfái közé, nem mersz vele találkozni, nem mersz a szemébe nézni. De ott van ez a staféta, hogy hajrá, menni fog, képes vagy rá. Van ez a szent küldetésed. Gyerünk! Történet, és tényleg befejezem, már itt sorban állnak a oltári szentséggel. Egy misszionárius odament egyszer Gandhihoz, és megkérdezte tőle, hogy mondja már, hogy mit tegyek azért, hogy a hinduk megismerjék Krisztust. Mit tehetnék jobban? Nem nagyon akarnak hinni nekem. És azt mondja, ismeri a rózsát? Ismerem. Mit csinál a rózsa? A rózsa nem tesz mást, mint illatozik. Tessék, menjen, illatozza az ön Jézus Krisztusát. És az emberek akkor meg fogják érteni, hogy kicsoda ő. Ezt szeretném lelketekre bízni, így befejezésül, hogy menj és illatozz Krisztust. Ott, ahol élsz. Az ország bármelyik városában, falujában illatozd őt. És nem utópia, de előbb-utóbb ez az ország, az a közösség, az a város, az a falu, az be fog telni Krisztus illatával. Ő érkezik most közénk, úgyhogy nem is árt egy kicsit úgy gondolom megmozdulnotok, úgyhogy álljunk fel az ő fogadására, és folytatjuk a szentségimádással a délelőttünket.